Ja, megy. Na. Merci kerék megvolt. Mehet bele. Mert a Bondekó. Na, üzenet nem is jött, de jó. Még egy kis olajjal majd kiöblítem, jó? Jól van. Szuper. Ja, meg fel is van húzva. 150 lóerős alapból. Aha. 190-re van fölhúzva. Jó. Javítóban is van, mindenben van itt a családban. Ami traktor. Én a legelső nagy MTZ-mbe raktam 2 ilyet. Aha. Mert ugye akkor nem mondtam, hogy Igen. van ez a trak, meg mit tudom én. Hát akkor még a Gold volt, mikor A először Gold. jöttünk. Az... Akkor nem izéltunk vele. 850-re volt beállítva fixen adagolón csavarral Aha. az alapjárat. Fölment 970-re. Az igen. Hát akkor valami történt a motorral, nem? Hát csökkent a súrlódás. Ugyanaz az üzemanyag mennyiséggel. Mi? Ugyanazzal az üzemanyaggal, köbcentire, mit nőtt meg az alapjárat. Csökkent a súrlódás. Hál' Isten, az arra fordítódott az üzemanyag, amire Jó, kellett. itt komputer állítja. Ja. Ez a maradék. Nagyszerű.